Hát, hogy őszinte legyek, ez is egy olyan kis videó összevágás, ami iszonyat rövid lett, pedig rengeteg klippet vettem fel ezen a napon. Lényeg a lényeg, hogy egy hétvégére leutaztunk medencézni, ami egyébként egy tök jó dolog lett volna, ha utána másfél hónapon keresztül nem maradt klórszagú hajam, de ez mellékes. Az úton lefele egyébként vettünk egy-két fagyit, és gyerekek, ez a legjobb fagyi ever. Nem tudom, hogy mit raknak bele, de iszonyú jó volt. Illetve elmentünk vásárolni, és egy ilyen csoda elzás labdát is sikerült beszerezni, amivel végül nyilván játszottunk is. Illetve Szofikát is most már bemutatom nektek, ő egy tündér, nagyon aranyos kislány cica, imádom, viszont nagyon-nagyon hisztis volt egész végig. Szereztünk egy-két nasit, úgyhogy azokat is szépen kipakoltam, még mielőtt kimentünk volna medencézni. Ez volt egyébként szombaton, és vasárnap reggel jöttünk haza. Ez egy tipikusan olyan hétvége volt itt a nyáron, amikor nagyon-nagyon meleg volt, és maga a medence is iszonyatosan meleg volt, úgyhogy nem fáztunk, azt kell mondjam. És így a felvételeket visszanézve nem csoda, hogy full klórszagú és még zöld is lett a hajam, nagyon-nagyon masszívan sokat voltunk bent a vízben. Néha azért kimentünk egy kis szünetre, barnulni, pihenni, inni egy kicsit, majd pedig, ahogy közeledett a délután, illetve az este, nekiálltunk főzni. Valahogy sosem sikerül eltalálni ilyenkor, hogy mennyi kaját is kell pontosan venni, meg készíteni, úgyhogy bőven többet sikerült csinálnunk, mint amennyit megbírtunk enni, úgyhogy haza is hoztunk egy kis maradékot. Nagyon szeretem egyébként ezeket a konyhákat, amikor középen van egy jó nagy asztal, meg egy tűzhelyrész, és körbe tudod járni, egyszerűen fantasztikus az elrendezése. Semmilyen külön tutorial videót erről nem csináltunk, nagyon egyszerű kajákat dobtunk össze, és nagyon finom lett egyébként. Vacsora után pedig még játszottunk, gémeltünk, illetve kimentünk egy esti ilyen éjszakai medencézésre is, amikor meg már nagyon hideg volt a víz, úgyhogy konkrétan fáztunk. Ettől függetlenül nagyon jó volt. Másnap reggel pedig először így be volt borulva az ég, aminek egyébként én nagyon örültem, mert iszonyú meleg volt a hétvégén, és itt legalább volt egy kicsi időszak, egy pár óra, amikor nem gyulladtunk meg. Reggelire ilyen csodálatosan egészséges chicken nuggets kombót választottunk, ami egyébként nagyon finom volt, úgyhogy már megérte. Aztán összeszedtük magunkat, és elindultunk hazafele, itt már folyt rólunk a víz, én a vasúton le is locsoltam magam egy kis vízzel, mert egyszerűen muszáj volt. Egyébként pedig egész úton meg voltunk halva, mert nagyon meleg volt. Sajnos többet nem tudtam nektek videózni, de mindenképp fogok a következő időszakban. Funny things you got from me. You don't love me, you just love it when we out shopping.